A boldogság alapreceptje. Sziasztok! Sági Zsuzsanna vagyok. 2006-ban ismertem meg az érzelmi felszabadítás technikáját. Eleinte csak a saját fejlesztésemre és fejlődésemre használtam. Aztán jött egy pillanat, mikor rájöttem, hogy ezzel a technikával másoknak is tudok segíteni, hogy eltűnjenek a negatív érzéseik, régóta hurcolt traumáik, és az energiájuk újból természetes áramlásba kezdjen, hogy egyre boldogabbnak és nyugodtabbnak érezzék magukat. Azóta közel 140 kliensemnek segítettem egyéni foglalkozásokon, az élethelyzeteik rendezésében, a feszültségeik és a stressz oldásában. Szeretnél te is boldogabb lenni? Megkönnyebbültebb és felszabadultabb? Szeretnél egyre nagyobb harmóniában élni önmagaddal és a családoddal? Tudnál változtatni a jelenlegi helyzeteden? Szeretnél lehetőséget kapni rá? Akkor ragad meg ezt az alkalmat. A boldogság alapreceptje számodra is elérhető. Hogyan? Van egy módszer, ami elegánsan, egyszerűen, hatékonyan és gyorsan segít, amikor csak akarod, és amiben csak akarod. Ez egy életre szóló lehetőség. Az alapjai ráadásul már 2 nap alatt elsajátíthatóak. 2013-ban érkezett el az idő, hogy másoknak is megtanítsam, hogyan indulhatnak el a saját útjukon, hogy egyre jobban megismerjék önmagukat, és egyre több feszültségtől megszabaduljanak, és ettől egyre jobbá váljon az életük. Ebben én sem hittem mindig. Sokszor voltam rosszkedvű, bűntudatgyötört, hogy nem teszek meg mindent a családomért, a gyerekeimért. Akármit tettem, azt sosem tartottam elég jónak. Egészen addig, míg meg nem ismertem az EFT-t, az érzelmi felszabadítás technikáját, és az energiarendszerem, az érzéseim változni kezdtek. Lassan elhagytam a dühömet, a lelkiismeret furdalásomat, az aggodalmaimat, a tehetetlenségemet, és elkezdtem kivirulni. Megnyugodtam, harmóniába kerültem, kiegyensúlyozottá váltam, és egyre több mindent kezdtem sikeresnek érezni az életemben, olyan területeken, ahol korábban számomra elképzelhetetlennek tűnt a siker. Az EFT-vel megtaláltam a boldogság alapreceptjét. Már csak rajtam múlik, mennyire használom ki ezt a lehetőséget. Te mikor szeretnél élni vele? Mert a boldogság alapreceptje számodra is elérhető. Csak egy kattintás választ el tőle. Jelentkezz itt és most a honlapomon. És szeretettel várlak a következő EFT tanfolyamunkra, hogy végre te is megtapasztalhassd, hogyan lehet elérni egy nyugodtabb és boldogabb életet. Egy olyan életet, amiben a nyugalmat kisugárzik a környezetedre is, és ezzel nekik is tudsz segíteni.